Az MX Mania Nyugat Kupa második fordulója előtt mindenki az időjárás előrejelzést figyelte. Az első fordulót Zalaszentgyörgyön rendezték meg a zalai dombok között, de az első versenynek idő előtt az eső vetett véget, így a második futamokat törölni kellett. A második fordulónak Kőszelhegy adott otthont. Az előrejelzések ellenére a szervezők minden tőlük telhetőt megtettek, és nagy bizalommal indultak neki a napnak. A 8 kategóriában 171 induló adta le a nevezését, amelyben szép számmal voltak jelen külföldi versenyzők is, osztrákok, szlovénok, románok. A minicrossnak nem csak kupaforduló, hanem a Magyarország Nemzetközi Junior Motocross Bajnokság első fordulója is itt került megrendezésre. A junior kategóriákban összesen 47 nevező volt. Az 50 köbcentiben két kategóriában a 17 induló fiatal pilóta kiélezett versenyt vívott egymással, melyből Nikolics Boldizsár jött ki a legjobban a napvégi értékelésre a maxi kategóriában, így begyűjtve a maximális 50 pontot. Második helyen Heideyer Botond végzett kiélezett harcban a harmadik helyezett Somogyi Bence előtt. A mini kategóriában Németh Bálint végzett elől, utána Bódis Mátyás és ifjabb Pajc Miklós zárta a dobogót. A pitbike bajnoki forduló két kategóriában képviseltette magát. A fiúk mind a két futamot teljesítették, még az egyre jobban elromló időjárásban is. A midsize kategóriát Kis József, Mihalek Máté és Berkes Maximilián sorrendben intették le. A Sport 140-ben Varga Levente, Jelenek Viktor és Szabó Viktor volt az első három helyezett. A 65 köbcentiben igazi EB menők csaptak össze, nem kis meglepetést okozva a nézőknek. Mind a két futamban kiélezett harcban Kovács Ádám Zsolt végzett a dobogó legfelső fokán, óriási tempót diktálva a második helyezett Jakob Kristófnak és a harmadik helyen leintett romániai versenyzőnek Máriusz Popovicsinek. Motoroznak, azt kell, hogy mondjam. Kovács Ádám Zsolt éppen 4 óra alatt fordul el. Köbcentiben a tavalyi bajnok Kis Márk folytatta menetelését, de csapattársa Horváth Kristóf nem kevés borsot tört az óra alá. A két futam utáni összesítésben a HTS KTM team besöpörte az első és második helyezést. Őket követte Kabály Tamás a harmadik helyen a Yamaha fehér team színeiben. Az MX2A és MX1-es versenyzők egy futamban vágtak neki a versenynek külön értékelésben. Az MX1-esek mezőnyében Szűcs Kulcsár János, Pataki Martin és Rácz Zoltán trió küzdött a helyezésekért.
MX2 A kategóriában diadalmaskodott a Senior MX2-ben is induló Técsi László, mögötte Artwolf Stefan és Petróci Dániel végzett. A Senior MX1, MX2, Super Senior és Lady kategóriát egy futamban indították, melyben talán a legtöbben álltak a rajtgép mögé, szám szerint 38-an. Senior MX1-ben az örök fiatal Kamrás Karcsi, Móra András és Szente Attila végeztek a dobogós helyeken. A Senior MX2 kategória kijelezett harcot hozott, az első Zanolc Roland és a második helyezett Técsi László között, harmadik helyen pedig a helyi versenyző Takács Attila végzett. A Lady kategóriában a tavalyi bajnok Daniella Amtmann besöpörte az első helyezést, megelőzve nagy rivalisát, Molnár Alexandert a Yamaha Fire Team és Cigány Andreát a Full Gas MSE versenyzőjét. Super Seniorban a kőszerhegyiek versenyzője és mentora Jakli Attila végzett az élen, megelőzve a második Weber Franz osztrák versenyzőt és harmadiknak horvát Sarródi Lászlót intették le. Az MX2B igazi csontdaráló. 30 pilóta versenyzett itt, és nagyon kemény csatában diadalmaskodott Jánosi Viktor, a DSF Extreme Sport Egyesület pilótája, megelőzve a második Julán Krisztiánt és csapattársát, a harmadik helyezett Csillag Attilát.
Pro kategória nem volt hiány nagy menőkkel, de a legnagyobb nevek a külföldi versenyeken öregítették hazánk hírnevét. Az MX1-es kategóriában Lécz Gergőnek sikerült a legjobban teljesíteni a távot, így ő nyerte az első futamot, a második Marosi Dávid és harmadik csapattársa Bódis Roland lett a Hell KTM Kecskeméttől. A profi MX2-ben a Krus, Ragacs, Zsigovics trió jeleskedett meg nehezítve az MX1-es pilóták helyzetét. Sajnos az időjárás most is közbeszólt, mint az első zalaszentgroti fordulón. Az ég leszakadt nem kevés villámlással. A versenyigazgató a versenyszabályzat értelmében a futamok eltörlése mellett döntött. A következő Nyugatkupa forduló Nagykanizsán kerül megrendezésre, ahol szintén óriási csaták várhatóak a különböző kategóriákban. Ismét összecsap a minicross kategória, az MX1, MX2, a Senior, Lady Pitbike és nem utolsó sorban a profi kategória, ahol újfent nagy nevek állnak majd a rajtgép mögé.